No, ez megvolt. János, hát Ken még él? Csak azt akarom mondani, hogy te engem ne félts. Oszvos, menj a konyhára. Hári. Felség, a Lucifert bekötöttem az akolba, a bárányok közé. Ott a helye. Ezt még talán az én uram se tudta volna megcsinálni. Ezt a Violát a legjobb lovasnak. Köszönöm alásan felséget szíves hajlandóságát. Hol az a Hári János, akiről csodákat hallok? Majestét, merdige hozzám, Rázsamester Johannes Hári, hír. Aztán hol teremnek ilyen deréklegények? Nagyabonyi születési vagyok, kérem. No csak beszélgessenek, mama, én addig elnézek a konyhára. Nagyabonyi, gyere, ott még nem voltam. Azt sajnálhatja felség, nincs annál szebb hely a világon. Mert teszem, ez a burg szétbugyan, ami igaz, de hát Nagyabony. De hát Bécs városa csak szebb, mint Nagyabony. Nem adnám én apám kis kertjét egész Bécs városáért. No te no, hát aztán él még az apád. Most már él, de egy időben bizony már nagyon a szélén volt a sírnak. Szívére ment a podegra. Ne mondd már, meggyógyult. Meg olyan fürge megint, mint a csík. Jaj, én édes uram Ferencem, ha téged meggyógyítana valaki. A császár űfelségének podegra a baja. Jaj, fiam, ne is kérdezd, hogy még már mennyit szenvedtünk ezzel a podegrával. Volt itt már a világ minden doktora, de ez se tudott segíteni rajta. Csak ami medicina eddig benne van, került 8700 lázsiás tallérba. No tessék, az adót meg mégse akarja az ember minduntalan emelni. Hát azt nem. De mondd már, az Isten áldjon meg, hogy gyógyult meg az édesapád? Hát elhívatta a füzesi javasasszonyt, az oszt megcsinálta a kenőcsöt. Miféle kenőcsöt? A gyíkkenőcsöt. Az annak az orvossága. Mondjad. Hát legelőször is fogni kell egy 7 éves gyíkot. De 7 legyen ám, mert 6 az fiatal, a 8 meg már az öreg. No, már most ennek a gyíknak a máját a holttöltekor el kell aprítani frissen szedett kutyatejjel. Mekkorára? Hát mondjuk, mint a törött bors. Amikor ez megvan, fel kell főzni házmészbe, egy marék kőrizsbogarat bele. Akkor letenni a pincébe. Minden pénteken éjfélkor így megkeverni. Hányszor? Hányszor? 9-szer. 9-szer így? Így, de nem ám úgy, hogy balról jobbra, hanem jobbról balra. Ne visszajárul, mert akkor az egész nem ér semmit. 4. pénteken fel lehet hozni, kész. Azt ezzel kell bekelni? Ezzel. Apám is éppen így gyógyult meg. Ó, hogy az ég áldjon meg, a jóisten küldött ide. Még ma megfogatom a 7 éves gyíkot. Hé, lakályok, gyűjjön csak le valamelyik! Sadarada majesztét. Kate-pate, kiki-taka, sundán-bundán, plotty. Plotty. Kate-kate. Megmondtam ennek a morvának, hogy rögves fogják meg a gyíkot. No, de most már dél van. Nézd meg a mi híres toronyóránkat. Az uram szép apja csinálta ezt, Istenben boldogult Rudolf császár. Minden ütésnél másfajta katonája gyűn ki az Ármádiának.
No, de ilyet csak ugyan nem láttam. Csak egy hiba van benne, felség. Mi az? Hogy a huszár legutoljára gyűjt ki, pedig az már csak mindig elülmegy. Mondasz valamit, Hári János? Gyere no, mindjárt meg is igazítatjuk.